Suli büfé egészségesen címmel hirdetett rajzpályázatot az Újbudai Pedagógiai Iroda, melynek ötletgazdája Király Nóra egészségügyért felelős alpolgármester volt. A diátadóra az önkormányzat tárgyaló termében került sor április 13-án. Király Nóra köszöntőjében elmondta, szeretnék elérni, hogy az iskolai büfék kínálata egészségesebb legyen. Ennek érdekében kérdezték meg az alsós gyerekeket rajz és szöveges pályázat keretében, milyen ételeket fogyasztanának szívesen. Hónapok óta dolgozunk azon, hogy a büfék kínálatát egy picit átalakítsuk, de semmiképpen sem akarjuk erőnek erejével rákényszeríteni az iskolákra. Folyamatosan csinálunk felméréseket, már egyeztettünk az iskolaigazgatókkal, a klikkel, és azért, hogy egy kicsit a szülőket is, a tanárokat, illetve a szülőket is bevonjuk, ezért találtuk ki ezt a játékos formát, hogy rajzpályázatot hirdettünk, és a gyerekektől vártuk, hogy mondják el nekünk, rajzolják le nekünk, hogy ők milyen büfét szeretnének az iskolájukba. A kívánságlistákat 4 témakörön belül lehetett ábrázolni. Egészséges termékek reklámozása, büfékirakat, a Mi büfénk és étlap címmel születtek rajzok. Összesen 54 pályázat érkezett, amelyben 14 felkészítő tanár segítkezett. Mik szerepelnek az étlapon? Egészséges ételek. Tudnál mondani néhány példát is, hogy mik az egészséges ételek? Rostonsült csirkemell salátával, hal, gyümölcssaláta. És mi? Alma, gyümölcsök, zöldségek. A gyerekek munkáiból egyértelműen kiderül, hogy tisztában vannak vele, mit jelent egészségesen étkezni. Rajzaik nyomán pedig tovább folyik az érintettekkel az együttgondolkodás annak érdekében, hogy szeptembertől egy egészségesebb kínálat várja a gyerekeket. Kovácsné Tapolcsányi Valéria, a Domokos Pál Péter általános iskola igazgatója elmondta, hogy náluk az első és másodikos gyerekeknek nem szabad büfézni. De a felsőbb évfolyamosok közül is inkább csak az ötödik osztálytól jellemző igazán. Kovácsné szerint a büfé kínálata nagyon kényes kérdés. Meg kell találni egy egészséges egyensúlyt, hogy legyen egészséges zöldség, gyümölcs, joghurt, tej, tejtermék. Ugyanakkor a szénhidrát mennyiség is szükséges a mindennapi energiabevitelhez, tehát szükség van azért olyan ételekre is, ami szénhidrát tartalmú, tehát szendvicsek, pogácsák. A gyerekek szeretik ezeket a dolgokat, de itt egy fontos kérdés az is, hogy a büfét üzemeltetőnek is megérje a büfét üzemeltetni. Ha csak olyan termékeket árulnának, ami alma, répa, saláta, akkor a gyerekek nem sűrűn mennének le a büfébe, és nagyon hamar bezárhatna a büfé. Ugyanakkor nagyon nagy a szülőigény arra, hogy működjön a büfé, mert a nagyobb gyerekek szülei nem mindig érnek rá szendvicset készíteni, és inkább pár száz forinttal engedik útjára csemetéiket reggelente. Az igazgatónő elmondása szerint az édességeket, cukrokat igyekeznek kivenni a büfé kínálatából, de egy-két klasszikus csoki szelet azért megtalálható.